Sziasztok! Mikrotikes minisorozatunk következő részében egy újabb rádiusszal támogatott képességről fogunk beszélni, mert már olyan sokszor megígértem azt, hogy a 802.1x alapú port autentikációt majd kivesézzük. Mivel ez egy elég velős témakör, és igazából nem a Mikrotik által érintett része az űrös, hanem inkább a kliens oldali, ezért most egy egyszerű MAC address alapú, de rádiusszal támogatott port autentikációs metódust fogok megmutatni. Első körben nézzük meg a dokumentációt, hiszen számíthatunk ott megszorításokra, esetleg olyan feltételekre, amelyeket a konfigurációban előzetesen alkalmaznunk kell, mielőtt a port autentikációt felélesztjük. Az első szembetűnő megszorítás routeros eszközökkel kapcsolatosan az, hogy ez a feature az SMIPS eszközökön nem érhető el, ami ugye jelen ismereteink szerint a Hoplite Tower változata, illetve a Hop Mini, de hát őszintén az SMIPS-nek létezni sem szabadna, mint platformnak, nem, hogy támogatva lenni mindenféle szolgáltatások által, szóval azt hiszem, hogy ezt elengedhetjük. Elég nagy meglepetés, hogy első körben más limitációval nem találkozunk. A .1x port autentikáció, vagy a Mikrotik a saját konfigurációjában, illetve a Winbox menüjében hívja, 3 komponensből fog felépülni. Felépül majd egy rádiusz szerverből, hiszen nyilván nem lokálisan szeretnénk ezeket az információkat tárolni, és nem a készülékeken, a switcheken, routereken szeretnénk majd az autentikációval kapcsolatos felhasználói adatbázist nyilván tartani, hanem jellemzően azt majd valamilyen központi vállalati adatbázisból szeretnénk meríteni. Kell egy szerver komponens. Valójában, ha most megnézzük a Wikipédián a 802.1x-hez kapcsolódó dokumentációt, akkor azt látjuk, hogy egy ilyen topológiában van egy authenticator, illetve egy supplicant nevezetű entitás, amelyek pontosan mit is jelentenek, hogy az authenticator lesz gyakorlatilag ez a szerver komponens, a switch, a router port, amely majd az autentikációt elvégzi, és a valódi határvédelmi megoldást a kapunál álló őr szerepét fogja majd betölteni, és a supplicant pedig azt az entitást képviseli, aki tulajdonképpen a felhasználó, az a kliens számítógép, aki majd a saját készülékével suttyomba egy folyosón rácsatlakozik egy talált Ethernet portra, és megpróbál abból mondjuk magának internetet csiholni. Meg is van a 3 komponensünk, nézzük, hogy néz ki ez konfigurációs szinten a routerOS-ben. Első körben a rádiusz oldalt fogom előrángatni, hiszen ezt az oldalt már ismerjük, foglalkoztunk vele, a wireless MAC address autentikáció, az administratív userek autentikációja és így tovább kapcsán. Tehát a user managerünk itt már előtelepítve és a korábbi laboroknak megfelelően előkonfigurálva rendelkezésre áll. Nyilván itt is számítanunk kell arra, hogy legalább 2 komponens biztosan, illetve 2 paramétert majd konfigurálnunk kell a user managerben. Kell majd egy routert felvennünk, ugye azt a routert, aki az authenticator lesz valójában ebben a láncolatban, illetve fel kell vennünk egy usert, aki pedig a supplicant lesz, tehát az, aki majd megpróbálja ez a porthoz csatlakozni, és őt valamilyen módon, valamilyen adata, információ alapján autentikálni szeretnénk. Rögtön mellette itt van egy CRS326-os switch, amely majd az authenticator szerepét fogja betölteni ebben a láncban, ugye ennek egy bizonyos portjához fog az a kliens számítógép csatlakozni, akit majd autentikálni szeretnénk. Nézzük, hogy itt milyen lehetőségek, illetve konfiguráció elvégzése kötelező ahhoz, hogy a .1x autentikáció egyáltalán elinduljon. Nyilván számítunk arra, hogy mivel rádiusz alapú autentikációt fogunk használni, kell majd a rádiusz menüpont alatt egy klienst konfigurálnunk. Ezt a klienst én el is kezdem fölpötyögni, hiszen minden információt ismerünk a kapcsolatra vonatkozóan. Ugye a rádiusz szerverem, azaz a user managernek az IP címe az 50.143, itt fölötte szépen látszik és a fejlicben. Secretet most még hasamra ütve kitalálhatok, hiszen a rádiusz szerver oldalon ez még nincs konfigurálva, egyszerű tesztet fogok megadni. És láttátok már a .1x autentikációval kapcsolatos szervizt, már be is kattintottam. Valójában ennyi az összes, amit a rádiusz kliens oldalon tennünk kell, gyorsan pótolom ugyanezt a user manager oldalon. Tehát fölveszem a .1x lab elnevezésű teszt shared secretű 10.10 50 pont, hát most megfogtatok, 119-es IP című hostot, mint valid rádiusz klienst. Ezzel is meg vagyunk. De most jön gyakorlatilag az a lépés, hogy a felhasználót valahogyan azonosítanunk kell, illetve hozzá kell rendelnünk magát a mechanizmust az adott porthoz.
Nézzünk csak bele újra a dokumentációba. Azon kívül, hogy nyilván a routeros implementáció tartalmaz supplicant és tartalmaz authenticator megoldással kapcsolatos implementációt is, tehát szerver és kliens, ha így tetszik, és pontosan így emlegeti ezt a dokumentációban, illetve így emlegeti magában a Winboxban is, tehát ha most belekattintok a .1x-be, akkor látjátok, hogy van szerver, és van client viselkedéssel kapcsolatos fülecském, működésem, és majd a state, illetve az aktív feladat fogunk vizsgálódni az iránt, hogy az adott .1x-es autentikációba bevont portok azok éppen hogy állnak, hol tart az autentikáció, van-e rajtuk aktív felhasználó éppen. Nézzük tovább a dokumentációt, ugyanis érzésem szerint lesznek itt még megszorítások. Hopp, és meg is érkeztünk az elsőhöz. Azt javasolja a dokumentáció, hogyha .1x autentikációt, szervert indítunk el egy Bridgeporton, márpedig ugye Bridgeporton fogjuk, hiszen a 326-os switch, mint ismeretes, a Marvell Prestel chip családnak az egyik processzorát, ilyen application specific áramkörét használja, amely ráadásul Layer 2-es hardware offloadingot és Layer 3-as hardware offloadingot is biztosít. Nyilván Bridgeportra fogjuk konfigurálni majd ezt a .1x autentikációt. Kapásból itt a felszólítás, hogy ha Bridgeportra konfigurálunk ilyet, akkor a Bridge-en kötelesek vagyunk RM vagy sima spanning tree-t futtatni. Rendben, nézzük, ellenőrizzük le, hogy ez így van a mi esetünkben. Előveszem ismét a lap switchem, és rögtön megyek a Bridge implementáció Bridge menüpontjába, de ott már ordított is a menüben, hogy Protocol Rapid Spanning Tree konfigurálva. Rendben, ennek a feltételnek eleget tettünk. Majd részletezi, hogy, illetve folytatja azzal, hogy ha már Rapid Spanning Tree-t alkalmaztunk, és ráadásul port autentikációt használunk, akkor célszerű azokat a portokat, amelyek a kliensek felé néznek, majd Edge módban használni és Edge módban konfigurálni BPDU szempontból. Tegyük meg ezt is. Ugye ehhez a Bridge implementációm ports fülére megyek, most az egyes portot fogjuk használni, és itt a Spanning Tree viselkedés füle alatt megtaláljuk az Edge módot, és azt autó helyett, ahogy a dokumentáció javasolja, yes-re konfiguráljuk. A dokumentáció számos paramétert sorol még fel az adott autentikációs szerverrel kapcsolatosan, ugye először is beállíthatjuk majd az autentikáció típusát, itt mi egyszerű MAC address autentikációt fogunk most választani. Beszél a különböző timeout paramétereknek a működéséről, viselkedéséről, a guest VLAN ID-ról, az out módról, ezt kifejezetten meg fogjuk majd nézni, nyilván az interfészről, amire maga az autentikációs eljárás fog vonatkozni, bla bla bla, és ami minket itt érdekel igazán, az a server fail, illetve a reject VLAN ID nevezetű, amit rögtön kiemel, hogy majd ezek a megoldások csak olyan eszköztípusoknál fognak jól működni, amelyek VLAN filteringgel működnek, tehát ha most visszaemlékszünk, hogy a switchinggel, a Layer 2-es hardware offloadinggal kapcsolatosan milyen megszorítások vannak, akkor rémlenie kell, hogy ezek csak azok a switchek lehetnek, amelyek 3-as vagy 5-ös szériából származó switcheinkben vannak, tehát a Marvell switch chipek érintettek ebben a témakörben. Rögtön le fogjuk ellenőrizni, hogy így van-e konfigurálva, illetve aktualizáljuk az elvárásainak megfelelően. Ugyanis mit szeretnénk elérni? Az egyes portom az jelenleg 3 VLAN-hoz fér hozzá. A natív VLAN-ja emlékeim szerint a 10-es VLAN, és van rajta egy 11-es, illetve egy 12-es VLAN taggelve. Ezekben mind különböző szolgáltatások érhetőek el. Különböző tartományt szolgáltató DHCP szerverek működnek mögöttük. A 12-es VLAN az kifejezetten egy Guest Hotspot portál által autentikált és azzal terminált hozzáférést fog majd biztosítani. A 11-es VLAN idézőjelben a védett vállalati VLAN, ugye azt szeretném, hogy ebbe csak az általam azonosított készülékek juthassanak be. És a natív VLAN-om az pedig ebben az esetben egy egyszerű internet hozzáférés, egy autentikálatlan szabad internet hozzáférést biztosító VLAN. Ebbe egyelőre nem szeretném, hogy bárki bejuthasson erre a portra csatlakozva. A labor switchemen most elkezdem felkonfigurálni a .1x szervert, ugye ő lesz az authenticator, aki majd a felhasználók útját fogja állni, és a megfelelő autentikációt követően, nyilván a Radius szerverrel megbeszélve, be fogja juttatni a felhasználókat az általam vágyott VLAN-ba. Ez volna az elvárt viselkedés. Nézzük, hogy milyen szerver konfiguráció kell ehhez.
A 326-os switchemnek az egyes portjára csatlakozik jelenleg egy Windows-os számítógép. Alapértelmezetten .1x autentikációt ajánl fel a konfiguráció. A .1x autentikáció alapvetően EAP TLS-t, EAP TTLS-t, EAP MS-csap V2-t, illetve PEAP MS-csap V2 eljárást fog biztosítani. Ezek közül nekünk a legizgalmasabb talán az EAP TLS, hiszen az EAP TLS mondható a legbiztonságosabb tanúsítvány alapú autentikációnak jelenleg. Ezzel kapcsolatban még fogok majd egy részt készíteni nektek, hiszen azt hiszem, hogy ez a legelfogadottabb és leginkább kívánatos portautentikációs módszer manapság. Ugye ehhez képest az EAP TTLS sem egy feltétlenül rossz megoldás, ott mindössze annyi történik, hogy ugyanúgy történhet a felhasználó által egyszerű felhasználó jelszó autentikáció, tehát valójában az történik, hogy ha egy Windowsos PC-t bedugunk egy Ethernet portba, akkor majd felbukkan egy felhasználót és jelszót igénylő ablak, amely ebben az esetben ugye attól tunneled TLS, hogy a kliens, illetve a szerver között egy titkosított csatorna jön létre, ezáltal ilyen man in the middle jellegű támadások ellen védetté teszi a protokoll ezt a fajta jelszóátadási kommunikációt. De ide majd visszatérünk, egyelőre most egy egyszerű rádiusz alapú megoldást szeretnék nektek megmutatni. MAC address alapon. Tehát a .1x-et kikapcsolom, megyünk MAC address autentikáció, ugye néhány új mező tűnt fel a konfigurációban rögtön. Megnézzük, hogy ezek még először is. MAC address autentikáció módja. Küldhetek MAC-et felhasználó névként, vagy küldhetem a MAC címemet felhasználó és jelszó paraméterként is a rádiusz felé. Azt gondolom, hogy egy felhasználó név is bőven elegendő, alatta pedig ennek a formátumát adhatom meg, ugye itt kifejezetten a szeparátor karakterekre vonatkozó konfiguráció érhető el. Ezt hagyjuk így, én alapvetően egyszerű copy-paste-tel oda fogom majd másolni a hostnak a MAC címét a már élő zümbögő DHCP leasys táblámból. Autentikáció timeoutjára, illetve retransmission timeoutra vonatkozó paraméterek, ezek majd nyilván befolyásolni fogják azt, hogy ha egy szerverfél állapot lép elő, akkor dönthetek úgy, hogy egy ilyen esetben mely VLAN-ba szeretném a felhasználómat bejuttatni. Hát nyilván, hogyha a szervereim nem működnek és nem tudom autorizálni ezt a folyamatot, akkor azt szeretném, hogy egy kevésbé jogosult VLAN-ba jussanak be, vagy akár sehova. Tehát nyilván ez is lehet az opció. Én azt szeretném, hogyha ilyen történik, akkor attól nyugodtan menjenek a hotspot portál által autentikált VLAN-ba, legalább egy azonosítás utáni internet hozzáféréssel lehet díjazni a felhasználókat. Illetve a Reject VLAN ID érdekes még nekünk ebben a konfigurációs sémában. A Reject VLAN ID adja meg azt a VLAN azonosítót, ahova majd a felhasználót csatlakoztatjuk akkor, ha a Radius szervertől explicit access reject üzenetet fogunk kapni, azaz nem stimmel a felhasználói jelszó, vagy egyáltalán nincs jogosultsága a felhasználónak forgalmazni, hozzáférni a hálózatunkhoz. Én ide is ezt a hotspot portálos 12-es VLAN-t fogom megadni, hogy azért minimális konnektivitást tudjunk a felhasználóinknak biztosítani. A guest VLAN viselkedés most nekünk nem érdekes, hiszen az csak .1x autentikáció esetén érdekes, akkor, hogyha a kliens nem támogat semmilyen .1x eljárást. Tehát meg vagyunk a MAC address autentikációs típussal, az Ether 1-es porton, MAC címet fogunk küldeni a megszokott mikrotikes formátumban felhasználó névként, és ha elutasítást kapunk a Radiustól a 12-es VLAN-ban, a Guest Hotspotos VLAN-ban fogom landoltatni a felhasználót, illetve akkor is, hogyha valamilyen szerverhiba lép fel. Azt hiszem, hogy ez így elég is. Szóval elkészült a .1x szerverem, hogy demonstráljuk a teljes folyamatot. Egyelőre ezt a szervert most letiltom, és megnézzük azt a viselkedést, ami ugye a standard, tehát van egy normál 326-os switchem, azon az Ether 1-es portján van egy untagged VLAN, az adott portnak a primary VLAN ID-ja jelenleg a 10-es, és arra számítok, hogy ilyenkor a 10.1.0-as hálózatból fog majd ez a készülék IP címet kapni, ami jól is látszik itt mögötte a DHCP szerver ablakban, hogy ez egy élő zümmögő kapcsolat, és akkor ugye meg is tudom elvileg pingetni ezt a PC-t, kiválóan válaszol, tehát látszik, hogy az alap állapotom az működik. Na most ez a portom olyan helyre van kivezetékelve, ahol mindenféle jött-ment ember akár bele dughat egy számítógépet. Szeretném azt elérni, hogy ez az adott Ethernet port csak MAC address alapú hitelesítés után legyen hajlandó a megfelelő szolgáltatást adni a készülékeknek. Tehát ugye megcsináltuk már a Radius szervert, megvan a .1x szerver, tehát az Authenticator, akkor most engedélyezem az egyes portra ezt az Authenticatort.
Jelenleg az Authenticator úgy van konfigurálva, hogy ha engedélyezetlen felhasználóval vagy szerverhibával találkozik, akkor 12-es VLAN-ba kell, hogy végződtesse ezt a felhasználót. Ehhez most letiltom a portot egy pillanatra, ugye ezzel lehet kikényszeríteni, hogy amikor feljön a link, és az első Ethernet keret megjelenik majd ezen a porton, annak az Ethernet keretnek a source megcíme alapján történik tulajdonképpen az autentikáció. Na nézzük. A portot visszaengedélyeztem, visszajött a link is, és egy másodperc se kellett szinte, látjátok a DHCP szerverben rögtön megjelent egy másik DHCP címbérlet a 10.1.2-es subnetből, ami pontosan az, amit szeretnék, tehát a 12-es VLAN tagság. Ugye ennek a tényét meg is tudjuk nézni a .1x menüben. Egyrészt a state-ben látszik, hogy Ether 1 az már egy authenticated port, tehát forwardol forgalmat. Ez persze nem azt jelenti, hogy ez legitim autentikáció. Az aktív státusz fog nekem, az aktív fül alatt a státuszok fognak nekem információt adni arról, hogy ez az authenticated állapot ez miből jött össze. Hát abból jött össze, hogy itt egy MAC address alapú autentikáció történik, de szerverfél esemény történt. Tehát vagy timeoutra futott a Radius szerverrel kapcsolatos autentikáción, vagy onnan olyan elutasító üzenet jött vissza, amivel nem tudott mit kezdeni a .1x autentikációs szerverünk. Ez így remek, tehát most már a Guest Hotspot portál által védett hálózaton balandolnak az olyan felhasználókat nem ismerek. Hát barátkoztassuk meg ezt a megcímet a mi Radius szerverünkkel, és adjunk neki valódi, legitim hozzáférést. Ehhez megyek a User Managerembe, és ugye említettem, hogy ott routert, illetve usert kell majd konfigurálnom. Nézzük, hogy mi a teendő. Új felhasználó felvétele, ugye itt az username mezőbe kell megadnom a megcímet abban a formátumban, ahogy a .1x-ben meghatároztam. Jelszót most nem kell megadnom. És ahhoz, hogy én VLAN tagságot tudjak rákényszeríteni, illetve hát válaszul visszaadni Radius szerverből, az 3 paraméternek a konfigurációja szükséges. Nyilván egyik lesz csak ezek közül majd az explicit VLAN ID, másik 2 paraméter is elő fog még kerülni, és ezeknek a jelentőségét, illetve a pontos jelentését az IANA vonatkozó adatbázisában tudjátok megnézni. Itt lesz egy tunnel type nevezetű Radius attribútum. A tunnel type a mi esetünkben a 13-as azonosítója lesz, hiszen virtuál LAN-nak az azonosítóját fogjuk majd átadni, illetve a tunnel medium type is kötelező paraméter. A tunnel medium type pedig a mi esetünkben ugye Ethernet típusra fog hivatkozni, tehát egyszer kell tunnel type 13, illetve tunnel medium type 6. Ezt akár egy group azonosítóban is konfigurálhatjuk, nem feltétlenül kell ezt felhasználónként megadnunk. Pontosan ezt fogom tenni, hogy szokjuk a User Manager használatát, tehát ide írhatom azt, hogy ETH VLAN, és akkor ebben az esetben itt a klasszikus autentikációs módokat engedélyezem, attribútumok, tunnel type lesz, de a tunnel type az 13, hiszen VLAN, és kell még egy tunnel medium type, a média típusa az pedig a mi esetünkben Ethernet. Rendben. Folytassuk a user konfigurációjával, ugye most rögtön hozzájelölhetem már ezt az ETH VLAN csoportot, és már csak annyi a dolgom, hogy egyedi attribútumként meghatározom a tunnel private group ID nevezetű paramétert, ami pedig a 11-es lesz, ugye én a 11-es védett VLAN-omba szeretném ezt a felhasználót majd bejuttatni. Meg vagyunk. Tehát van egy userem, jó a megcímem, ETH VLAN a group azonosító, és van itt egy tunnel private group ID 11-es azonosító. Na nézzük, hogy mi sül ki ebből a másik oldalon. Kényszerítsük rá újra autentikációra ezt a Windows-os számítógépet, egyszerűen Windows 10 fut rajta különösebb konfiguráció, illetve kliens szoftver nélkül. Engedélyezem, ugye ilyenkor megtörténik a médiaegyeztetés, portautentikáció, hopp, és látjátok, 10.1.1-es tartományból kapott a számítógépem IP címet, és ha az aktív fül alatt ellenőrzöm, akkor már látszik, hogy autentikációs info, egy MAC address alapú autentikáció történt, és megjelent egy 11-es VLAN ID a kliens kapcsán. Tehát gyakorlatilag sikerült elérnünk azt, amit
szerettünk volna. Izgalmas még ilyenkor a logokat megnézni, akár az autentikációs szerver oldalon itt remekül látszik a kimenő, illetve visszajövő rádiusz attribútumokba, hogy milyen paramétereknek az átadása történt. Itt látszik, hogy a felhasználónk a megcím volt, milyen egyéb attribútumokat, tehát például akár az Ethernet interfészre vonatkozó megszorítás is alkalmazható, és a visszatérés értékek között, ugye itt jött egy access accept üzenet, tehát a rádiusz engedélyezte ezt a hozzáférést, megjött a kifejezett ID, megjött a tunnel type, illetve a tunnel medium type, amelyeket ugye csoportazonosítóként konfiguráltunk a rendszerben. Tehát ennyi RouterOS-sel a 802.1x autentikáció. Ne felejtsétek, hogy a kifejezett VLAN tagsággal kapcsolatos viselkedés az valójában csak olyan csipeknél, olyan eszközöknél érhető el, amelyek Marvell Prestera rendszerekkel vannak szerelve. Úgyhogy választhatok ilyen switcheket, választhatok okosan, és kövessetek minket a következő Mikrotik Shortsban.